Sziasztok gyerekek! A neten találtam egy cikket, igaz történet volt a címe, és mindig izgatnak az igaz történetek, mert mindegyikből lehet valamiféle tanulságot levonni, vagy megérteni a világ működését. És ez a cikk arról szólt, hogy egy család életébe beköszöntött a gyermekáldás, és az édesanyja írja, hogy az első hetek, hónapok idilli időszakát hamarosan a szomorúság és a keserűség váltotta fel, mert ugye az újszülöttnek még nem annyira fölismerhetők az arcvonásai, de hogy később változott a kisgyerek, úgy lehetett látni, hogy Dankóra született, és nekik a szemöldökük egy kicsit másképp áll, mint az átlag emberek. Onnan lehet egy kicsit más az arcuk, onnan lehet ugye fölismerni őket. És bizony a kisgyerek édesapja összeomlott, és nem tudta földolgozni, hogy beteg kislánya született, és aztán pár hónap múlva elhagyta őket. És hát ilyenkor az első a reakció, a felháborodás, hogy lehet ilyet megtenni, már eleve, ha egy kisgyerek születik, egy édesanyát egy kisgyerekkel elhagyni, de ráadásul csak azért, mert az a kisgyerek nem egészséges, hát ez finoman mondva nem túl sportszerű, és aztán ilyenkor aki istenhívő, annak rögtön átfut a fején, hogy a Jóisten igazságos, és ezért majd biztos meg fogja büntetni azt az édesapát, és hát hittől függően, aki a pokolba kerül, vagy egyéb ilyen módon megmagyarázza magának, de még egy átlag ember is, aki még talán egy ateista, és azt mondja magával, hogy hát ez a fagylalalt vissza fog nyolni, valahogyan ennek az édesapának nem volt egy szerencsés lépés. És megfogalmazhatjuk úgy is, valóban ez a fagylalt vissza fog nyalni, tehát az emberben van egyfajta ilyen igazságérzet, csak ezt nagyon sokszor az ítélkezéssel kombináljuk, és azt mondjuk, hogy rosszat tett, rosszat fog kapni, és visszaszáll rá, még ugye akik a lélekvándorlásban és a karmával hisznek, azok is azt mondják, majd a karma lesújt, mert a rosszat kisugározta a világ mindenségbe, és majd a világ mindenség a rosszat vissza fogja küldeni neki, de mind a mellett, hogy én is egyetértek, hogy ez a fagylalt vissza fog nyalni, én ezt másképp közelíteném meg, és másképp látom. Én úgy gondolom, hogy ha a Jóisten meg tudná oldani, hogy szenvedés nélkül visszataláljunk mind a Jóisten kebelére, akkor megoldaná. Tehát szükséges mindnyájunknak valamiféle kellemetlenségeken és szenvedésen és különböző megtapasztalásokon keresztül mennünk, hogy a Jóistenhez visszataláljunk. És mivel mi a mindenséget kettéosztjuk jóra és rosszra, éppen ezért jóból is és rosszból is kell, hogy megtapasztaljunk. Ez elkerülhetetlen. Az már a mi bajunk, hogy mi ugye a jót azt nagyon akarjuk, és hú, de jó lenne a mákos tészta, a keserű labdacsot meg ugye ellökdössük magunktól, de attól még a keserű labdacs az ott marad, azt nem lehet elsporolni, hogy azt az ember magához ne vegye, mert az is része a mindenségnek, az is része annak ugye úgy szokták mondani, hogy intézkedés csomagnak, ugye a állami politikai életben, tehát az is része annak az intézkedés csomagnak, aminek keretében ugye visszafelé térünk az atyai házba, honnan eljöttünk, a Jóisten kebelére térünk vissza, ahonnan mindnyájan születtünk. Éppen ezért ugye az édesapa, akinek ugye a mentségére írta ez a cikkíró hölgy, hogy összeomlott, tehát nem annyi volt, hogy megvonta a vállát, és azt mondta, hogy hát jó, nekem ez nem kell, hanem összeomlott. Sajnos nem állta ki a próbát, mert ez egy nagy próba, egy nagy kísértés ilyenkor, hogy elmeneküljön az ember egy nagy teher elől. Ez a teher még elkerülhetetlenül vissza fog kerülni rá, még az is meg lehet, hogy ugye
a kamat hasonlatára nézve, ugye kamatos kamattal megnehezítve, és akkor kell neki majd kiállni azt a megpróbáltatást, amit most elhárított. És vonjuk le a tanulságot ebből, gyerekek, hogy amennyire csak bírjuk, azért mindig mondjuk magunknak, hogy ne meneküljünk a nehézségek elől. Persze emberek vagyunk mindnyájan, az embernek télen ugye nincs nagy kedve hurrázva kimenni a utcára havatlapár, vagy a kertbe havatlapátolni. Ha esetleg elesik valaki, de az embernek épp ott jönne a busza és siet a munkába, akkor nem mindig azt választja, hogy elkések a munkából, de fölsegítem az öregnél. Tehát vannak azért gyarlóságaink, de igyekezzünk mindig azt mondani, hogy nem érdemes félretenni, mert nem lehet elspórolni semmit, és nem mindig érdemes kölcsönt fölvenni, mert drága tud lenni a kamatos kamat. Sziasztok, gyerekek! Hello!